Hello, sziasztok! Itt vagyunk kint a Palacsinta Fesztiválon Siphon Zone sátor mellett. Ahogy láthatjátok, kitelepült a Siphon. Partnerünk itt a Real Gamers, ők kijöttek két VR eszközzel, két youtuberrel, Sajt32 és B-Turbo vár titeket itt kint. A két bajnokságot, az egyiket Koncz Petra, Csocsó bajnokságot vezeti, a másikat pedig a Szolnoki Fiatalokért Egyesülettől Kálmán Noémi, az Egyesület elnöke vezeti. Mi a Siphonnal kihívásvallal érkeztünk, de menjünk be, nézzünk szét, és kérdezzük meg az itt lévőket, hogy mit gondolnak a programról. Feel the ground shaking underneath, trying to take me alive. Megtaláltuk az első embert. Szia, hogy hívnak? Szia, Szacskó Levente vagyok. Szia Levi, honnan jöttél? Én a Siphonból érkeztem, sziasztok. Nagyon jó, lebuktunk, hogy saját emberrel kezdünk. I'ma find my way through the blood and pain game of survival. Any time or place, watch them run away. I got none. I'll be standing on my own, never gonna take my throne. I got no rival. Watch them run away. I got no, I got no. Nagyon jó, ahogy mondtuk, itt van nálunk B-Turbo Szolnokon, itt a Siphon Zone sátránál. Szia! Sziasztok, hello, üdv! Kérdezted, hogy ez egy normális mikrofon-e, az csak kicsi. Veszem észre, és nem a méretű lényeg, hanem mire képes. Ennyi, igazad is van. Veled lesz beszélgetés, ha jól tudom, a nap folyamán. Ez igen, ez így van. De hogy amúgy az, hogy effektív még miről, szerintem inkább ilyen közönségkérdezések lesznek, meg társai, illetve ilyen alaptematika, gondolom, hogy az e-sportról lesz főképp, meg így a számítástechnika világáról. Kíváncsian várom azt, hogy mennyien lesznek, meg az, hogy nyilván az, hogy minél több ember, annál jobb. Illetve pedig a programokra pedig ugyanúgy érdemes kilátogatni. Amúgy remélem, hogy ti ide jöttek amúgy majd. Reméljük, hogy tényleg jönnek a fiatalok. Olyan kérdés, hogy neked hogy indult ez az e-sport világ? Miért pont az e-sport? Hogy kezdődik el egy ilyen? Szerintem az elhivatottság, meg az, hogy a játékkal való vágy, hogy játszol, az mindenképpen, meg nyilván a közösség, az nagyon sokat számít. Te is sokkal szívesebben lemész mondjuk paintballozni, gokártozni, vagy bármi egyéb, ha van valakivel, vagy társas lény az ember. És nekem például úgy volt, hogy én 7 évig játszottam versenyszinten Kod 2-vel, Kod 4-jel, külföldön is voltam, belföldön több mint 30 rendezvényem, és mindenhol dobogós voltunk túlnyomó többségben. Én nagyon szerettem, nagyon jó társaság állt össze, és ügyesek voltunk együtt, és a siker hajtott minket arra, hogy egyre többet játszunk, és egyre jobban. Aztán nyilván jött az a kor, amikor már úgy éreztük, hogy ez már sok, meg kezdtünk kicsit úgymond felnőttesebb világban élni, meg akkor még nem volt annyi pénz az e-sportban, mint most. Így hát utána váltottam ugye így főképp a YouTube világában, meg minden egyéb, de az e-sport az még a mai napig a szívemben van. Úgy gondolom, hogy szkeptikusok nagyon úgy vannak vele, hogy ez az e-sport, ez csak játék, és nem azt a szögét látják, ahogy egy benne lévő ezt megéli. Mennyi kitartás, mi kell ahhoz, hogy tényleg ebbe eredményeket tudjon elérni az ember, és utána, ahogy említetted, a youtuber vonal is bekapcsolódott az életedbe? Ez nálam így volt, igen, viszont annak, aki szkeptikus és úgy éli, hogy ez csak egy játék, ugyanez érvényes akár a focira, a kosárlabdára, a teniszre, a paintballra, és bármilyen egyéb dologra, amiben lehet versenyezni. Annyian vagyunk a Földön, hogy versenyezni szeretünk, a vérvonalunkban van, mint férfiaknak és a nőknek is egyaránt, hogy igen, mi egymásra szeretünk megmérettetni, ki a jobb, ki az ügyesebb. Leültök kártyajátékozni, kiröhögöd a másikat, mert mondjuk elvertett kanasztában, most mondtam valamit, az is egy versengés, ugyanúgy benne van. Ha tömegeket megvonz, vagy bevonz, akkor abban a pillanatban lehet versenyt csinálni. Ugyanígy van ez a videójátékkal is egyaránt teljes mértékben, ugyanannyira népszerű, mint egy foci, csak más közösségben. És az, hogyha most valaki nem érti meg azt, hogy a másik közösségnek mi tetszik, az nem probléma. 7 milliárdan vagyunk ezen a bolygón, az a jó, hogy nem egyezik mindenki. Viszont az e-sportban is megvan az a véna, akit érdekel, azok viszont rajonganak érte. Ilyen is vagyok én is. Köszönjük, hogy itt vagy, remélem, hogy tényleg sokan el fognak jönni a beszélgetésre. Mi az, ami a fiataloknak számodra egy üzenet lenne? Miért kezdjék el egyáltalán a youtuber vonalat, az e-sport vonalat erőltetni az életükbe? Érezzenek rá, miért éri meg? Megéri, mert nagyon sokat tudtunk kapni a közösségtől, de ugyanúgy rombolni is tud. Okuljatok az én hibámból, legyetek okosabbak. Sorry I kept you waiting forever and a day, but now we're out here together. Az előbb már említettem, hogy két bajnokság fut éppen. Az egyik az a PS bajnokság, hogyha kinéztek, akkor látjátok, 4 gépen futnak ezek a bajnokságok. FIFA 20 bajnokságot szervezett a Szolnoki Fiatalokért Egyesület. És ahogy látjátok, a másik oldalon csocsó asztalok vannak, ez azt jelenti, csocsó bajnokságot láthattok. Most éppen 4 páros játszik egymás ellen, páros csocsó bajnokság.
kicsit rosszul fogtok hallani, de oda fogunk menni Koncz Petra 5-szörös csocsóvilágbajnokhoz, és megkérdezzük, hogy ő hogy és miért. like electricity. És meg is zavarjuk közben Petrát. Szia Petra! Hello, sziasztok! Hello, Márton! Mi újság? Milyen idekint a bajnokság? Vannak emberek? Vannak sokan, hál' Istennek, nem is tudom pontosan, 16 csapatunk lett, úgyhogy tudtunk egy 16-os KO-t indítani, úgyhogy nagyon szuper lelkesek a játékosok, és annyira jól nézni őket játszani, hogy nagyon örülök, hogy ez létrejött. Hogy indult nálad ez a csocsó vonal? Ez mindenféleképpen úgy gondolom, hogy érdekli a fiatalokat. Hát én úgy gondolom, hogy ugyanúgy, mint ahogy ő náluk is, tehát odaálltam az asztalhoz, játszottam és imádtam játszani, ennyi. A mai nap is része az életednek a csocsózás, hiszen edzéseket tartasz a Szifonban, és ha jól tudom, pont múlt héten voltál egy bajnokságon is. Erről mesélnél pár szót? Így van. Londonban voltam Európa-bajnokságon, és ott egy vegyes páros első helyezést sikerült hazahoznom. 2 bronzt is hazahoztam mellette, illetve lett még egy 4. helyezésem, úgyhogy végeredményben ez egy jó verseny volt. Hát gratulálunk, és tényleg akkor a nyár folyamán is láthatnak fiatalok téged a Szifon falai között? Mindenképpen ott leszek, természetesen. Szóval a rendezvényen vannak kihelyezett kukák, hiszen fontos a szelektív hulladékgyűjtés. Ha belegondoltok, erről van előadásunk, ezt itt fennézhetitek meg. Zsolnai Bianca környezetvédelmi koordinátor és a minimalizmus egyik hívje előadásával a Szifon falai között. Fontos az szelektív hulladékgyűjtés, ahogy láthatjátok, itt egy kuka van, ebbe dobom be. Jack it up. Hello, sziasztok, befutottál a csőbe, szia, hogy hívnak? Máté. Szia Máté, honnan érkeztél? Szolnokról. Szolnokról. Jelentkeztél valamelyik bajnokságra? Igen, a csocsó bajnokságra. Na és, volt már meccsed? Volt, és nyertünk is. Tényleg, tovább is jutottatok? Egyel igen. Ti mi jót csináltok itt kint? Tesztet töltünk. Milyen teszt ez? 4 szín kérdőív. Nagyon jó, mit fogtok megtudni, hogyha ezt kitöltitek? Hogy milyen a személyiségünk. Ahogy jutunk előre a napban, egyre közelebb kerülünk a csocsó döntőhöz is. Most mellettem van az a páros, akik már biztosan benne vannak a döntőben. Sziasztok! Szia, Zsolti vagyok. Szia, én Levent vagyok. Régóta csocsóztok? Vagy csak ilyen hobbi szinten csináljátok? Hát nekünk a suliban van csocsóasztal, és akkor mikor szünet van, akkor néha lemegyünk, csocsózunk egyet a haverokkal, és igazából így be vagyok melegedve. Melyik asztalon játszottatok idáig? Hát igazából mind a kettő játszottunk, megtapasztaltuk mind a kettőnek a jó és rossz oldalát, de igazából mindegy, hol játszunk, hát az ellenféltől függ, hogy kit kapunk. Sziasztok! Rendezvényeink között említettük, hogy van egy kihívás valamivel mi készültünk a Palacsinta Fesztiválra, és lényegében ez itt látható mögöttem. Ezek színes borítékok, amik egy-egy kihívást tartalmaznak, amiért, ha jól tudom, lehet kapni valamit, de erről pontosabban Ada fog nekünk beszélni. Szia Ada! Hogy vagy? Jól. Várod-e a fiatalokat? Igen, és amúgy többségében tök aranyosak. Sokan töltöttek már 4 szintesztet? Igen, és tök különböző eredmények jöttek ki. Mögöttünk látható ez a kihívás, valamivel készült a Szifon. Erről tudsz egy pár mondatot mondani? Persze, igazából kb. 30 kérdés található fenn, és különböző kérdések vannak benne, meg feladatok, hogy miket csináljunk. Nem bírtam ki, mindenféleképpen ki szeretnék próbálni egy kihívást. Random, öleld meg a hozzád legközelebb lévő személyt. Hát ez egy ilyen Covid-barát verzió. Szavasz, Danikám, ezt megnyerted, megöleltelek, nagyon jó, próbálok egy másikat tényleg csak azért, hogy random valamit. Kihúzzak, ez a kék tetszik nekem, nem mint hogyha ez a zöld nem lenne közelebb. Rajzol valamit csukott szemmel, hihetetlen, jó. Kérek egy lapot, kérek egy tollat, és én már rajzolom is valamit csukott szemmel. Gondolkozok, hogy mi az, ami eszembe jut. Jó, megvan, csukott szemmel rajzolok. Amúgy nem tudom, hogy ezt hányan tudjátok, de a Szifon logó mondjuk az nem kerek. Az egy ilyen, nem tudom milyen alakzat. Nem ilyen, hanem terv szerint egy másik. Ilyen, itt van rajta. Na jó, most már elveszítettem a kört. Mondjuk az egy F betűt tartalmaz, a Szifon F betűjét tartalmazza ez a csoda. Ami amúgy egy szódás szifonra, egy ilyen habszifonra hasonlít. Annak itt van a tetején ez a kis nem tudom mi. És a Szifon logó az tartalmazza ezeket a kis pezsgéseket, hiszen a szlogenünk is az, hogy töltsd fel magad 2 értelemben. Te gyere be és töltődjél fel, vagy
te törzs meg élettel a teret. Ez a Sifon logó nem épp tökéletes. Ahogy azt már említettük, a programon, a Csocsó és a PS bajnokság mellett velünk van a Real Gamers, és pont itt van velünk Tóth László, főszervező. Szia! Tudnál egy kicsit mesélni a Real Gamersről magáról? Persze, sziasztok! Maga a Real Gamers az több mint 8 éve indult, valahogy 2014 tavaszán, amikor is csináltunk egy tipikus garázs LAN-partit 40-valahány fővel. Na már most ez annyira jól sikerült annak idején, hogy a következőre eljöttek 100-an, utána 200-an, tralala, és most itt több mint 8 év távlatában olyan 1000-1500 fős nagy volumenű gamer, videójátékos, e-sport tematikájú eseményeket tudunk rendezni, úgyhogy ez kvázi innen indult. Hát, ha jól tudom, itt a szolnokiek az Abanovák a Górában láthattak már titeket egy-két ízben, ha jól tudom, és most ez egy külső helyszín így Szolnokon. Miben más egy ilyenre való felkészülés? Igen, hát 2 szolnoki eseményen túl vagyunk, igen. Gyakorlatilag most külső szolgáltatóként VR eszközöket, konzolt hoztunk ki. Ez egy sokkal lightosabb, chillesebb, itt nem nekünk kell szervezni, mi is úgymond lightosabb üzemmódba kapcsolunk ilyenkor, és hát az ide hozzánk érkező látogatókat kiszolgáljuk nem csak eszközfronton, élményt adunk nekik, meg hogyha technikai jellegű kérdésük van, akkor természetesen abba is segítünk nekik. Sokan kerestek már meg titeket így a mai délután folyamán? Sokan. Szerencsére sok az aktív érdeklődő, igen. Említetted, hogy jöttetek 2 VR eszközzel, ahogy látom, van itt egy monitor az asztalon, azon mi zajlik? Ez egy Nintendo Switch, igen, ez a VR-ok mellé egy ilyen kvázi tartalékeszköz, mert hogy az ördög sosem alszik, ezt tudjuk. Maga a Switch az egy érdekes állatfaj, mint konzol, működik tévére kötve, egy dokkoló módba, illetve ki tudod venni és magaddal tudod vinni úgynevezett handheld módba, de kijelzőre rákötve gyakorlatilag 2, akár 4 ember is tud rajta gond nélkül játszani. Milyen rendezvényeken vagytok ti megtalálhatók, vagy nektek van-e adott rendezvénysorozatotok? Van saját típusú rendezvénysorozatunk, amiket ekte mi szervezünk, gyakorlatilag vannak külsős helyszínek, mindenféle fesztivál, expo, kiállítástól kezdve, családi napokig, nagyon-nagyon sokrétű ez a megkeresés, hál' Istennek. De van egy gamerházunk, ezt még nem említettem. Egyébként van Kecskemét mellett egy gamerházunk, egy 200 négyzetméteres létesítmény, és gyakorlatilag a meglévő eszközparkot, szaktudást oda centralizáltuk, és ott is megtalálhatóak vagyunk. Itt mindenféle privát eseményt befogadunk, fontos, hogy akár családi, akár céges vonatkozásban mi elérhetőek és megtalálhatóak vagyunk. Gyakorlatilag egy születésnaptól névnapon át egy céges csapatépítőig minden típusú igényt ki tudunk szolgálni, és egészen az ilyen 6-8-10 fős kis csipet csapatoktól az ilyen 40 főig jók vagyunk, én azt gondolom. Ti a mai programra hoztatok 2 youtubert is magatokkal. Ők hogy kapcsolódnak a Real Gamershez? A Real Gamersnek vannak aktív számos olyan pontjai, ahol, hogy mondjam, nem feltétlen mi vagyunk az erősek, de a mi támogató partnereink, vagy a mi közreműködőink, azok az adott területen viszonylag erősek. Ilyen például az influencer, youtuber vagy streamer vonal is. Ugye mi ezekkel az emberkékkel kapcsolatba állunk, nagyon sokukat ismerjük régebbről is, és egy-egy ilyen nagyobb volumenű rendezvényre, fesztiválra, ahova hívják őket, vagy bennünket, akkor mi igyekszünk velük együtt kimenni, és külön programelemként lehet velük találkozni, pacsizni. Ez ugye fontos ilyenkor megemlíteni, mert sokan nem tudják, hogy ez az influencer most csúnya szóval, mert hogy ez jött be a köztudatba. Egyébként YouTube-on és Twitch-en streamelnek, ők sok százezer követővel rendelkeznek, és napi szinten gyártanak contentet, akár online platformra, akár bármi nemű élő adásba, tehát hogy sok helyen megtalálhatók ők, és most velük fizikailag ez egy unikális dolog, le lehet ülni, lehet velük pacsizni, beszélgetni, és ez kicsit összehozza az embereket. We are forever learning, one step at a time. És ti meg hoztatok ki egy VR-t. Mit akar maga a VR? Mit tartozik a VR-ba? Figyelj, maga a VR ezt úgy lehetne megfogni, körülírni, ha bár
tudom ezt nagyon nehéz így elképzelni, mint virtuális valóság, adott helyen és időben, benne vagy a virtuális térben, és nem csak, hogy szabadon tudsz mozogni mondjuk egy 2x3 méteres területen, ahol mondjuk kijelölöd a virtuális teredet, hogy te azt majd szabadon bejárod. Ugye mindenféle irányba azon túl, hogy elmozdulsz, ez térhatású is, tehát hang, fény és gyakorlatilag a mozgás, ez a hármas mindenképpen szabaddá teszi neked ezt a típusú élményt. És gyakorlatilag ennyi, egy teljesen másik világba csöppensz bele, olyan szinten immerzív, hogy vannak ugyan kontrollkijelzőink, hogyha rendezvényre kivisszük, hogy ne csak azt lássák, amit itt a VR játékos kalimpál, mert kívülről ez sokszor tudom furcsán néz ki, vagy viccesen, de gyakorlatilag nem adja vissza semmilyen 2D-s kijelző. Ezt fel kell venni, ki kell próbálni, és ezt a 3D-s élményt át kell élni. Legalább egyszer én azt gondolom. Hát nekem még soha nem volt erre lehetőségem, hogyha megengeded, akkor én szívesen kipróbálom, és nagyon szépen köszönöm azokat az információkat, amiket elmondtál. Simán, gyere és próbáld ki, megmutatom, hogy működik. Szóval arról nem tudok, hogy ti tudjátok-e, hogy a Sifonnak van egy fotóklubja, melyet pont itt kollégám Búzás Albert vezet. Szia Albert! Sziasztok, sziasztok! Mesélj egy kicsit a fotóklubról. Mit meséljek róla? 2 hetente csütörtökönként tartjuk, szeretnénk, hogyha a fiatalok vizuális kultúrája egy kicsit fejlődne. Ahogy említettük, és ahogy a plakáton is láthattátok, a Szolnoki Szakképzési Centrum is kint van a rendezvényen, és a digitális közösségi alkotó műhelyként volt fent a plakáton. Ők kijöttek, a műhely vezetőjével, Hajnalpap Zoltánnal fogunk beszélni, hogyha el tudjuk csípni. Ők egy elég színkavalkád programmal érkeztek, több ízben is volt lehetőség a fiataloknak csatlakozni, akár kísérletekhez, akár kipróbálni magát az elektronikát, építések, csavarozás. Szóval egy elég sokrétű program, de erről inkább beszéljen Hajnalpap Zoltán. Gyerünk, mi keressük meg! Szia Zoli! Szia! Ahogy már említettem, kint te vagy a digitális közösségi alkotó műhely vezetője. Ez mit akar? Igen. Hát a digitális közösségi alkotó műhelyben különböző ilyen gyártási technológiákkal ismerkedhetnek meg a tanulók, akár 3D nyomtatással, akár lézervágással, akár mondjuk egy kollaboratív robotkarral, amit mondjuk az iparban találnak, ezeket megtanulhatják kezelni, és akkor utána érdekesebbnél érdekes tárgyakat vihetnek haza, amit a műhelyben készítettek. Hát alapvetően a Centrum Kavalkád rendezvényünkön kint lévő eszközöket hoztuk ki ide erre a rendezvényre is, tehát ez egy jól működő programunk, amivel már több éve járjuk az általános iskolákat itt a tankerületi központon belül. Különböző ágazatokkal ismerkedhetnek meg a tanulók, akár mondjuk a cukrászokkal, hogy csinálják a marcipánfigurákat, akár mondjuk a gépészek, ahogy forgácsolnak, akár a fodrászok, ahogy a hajjal különböző dolgokat csinálnak, tehát egész széles a spektrum, és hát mi is jöttünk a DK műhellyel, hogy megmutassuk, hogy mit is tudunk. Nos, hát alapvetően, amit az asztaloknál találtak a résztvevők, azok az összes szakképzési centrumos iskolában megtalálhatóak, tanórai foglalkozások keretein belül. Amit mi hoztunk a digitális közösségi alkotóműhellyel, az pedig a Baros út 46 szám alatt a digitális közösségi alkotóműhelyben találják meg, és szakkörökre, különböző foglalkozásokra jöhetnek a gyerekek. És van kimondott célközönségetek? Igen, főképp általános iskolásokat várunk, ugye pályarorientációs céllal. Nyilván fontos az, hogy minél több olyan diák válassza a szakképzés világát, akit érdekel is ez, illetve középiskolásokat is várunk, a saját középiskolásokat, illetve más középiskolásokat.
most érkezünk egy eredménnyel a bajnokságokra. A Csocsó bajnokság már véget ért, a PS FIFA még tart. Közben ugyanúgy megy a beállás a nagy színpadon.